Kigyúlt az égen esti csillag, szállong az ében rózsa illat. Valami édes halk zene, távolról, mintha zengene. Szerelmes, fájó, búsa nóta, sírászi kertben nincs már rózsa. Vérpesdítő, szerelmes éjen, olajfa erdőn, hímes réten merengve várok, mind hiába, ölelni készen, csókra várva, szomjas szívvel itt kell epednem, nem jön az én szerelmem, hogy szép fejét az ölembe hajtsa, míg csókra vágy és szomja az ajka, hogy üdvünktől a bűvös éjjel megreszkessen szerelmi kéjjel, s az erdő folytó illatárja, míg lát szellőkön messze szállna, mint egy csapongó égi mámor, susogna üdvről, boldogságról, leroskadva egy rózsakerten. De nem jön. Nem jön. Az én szerelmem. Ez a világ már nem a régi. Szerelmi tűztől lángban égni, hallgatni bűvös éj szavára, csókért tepedve, csókra várva, vonaglani kínos gyönyörbe, szeretni mindig, mindörökre. Nem, nem lehet már. Vége, vége. Szerelmünk ágáz ellensége, hideg szívű, kegyetlen férfi. Miért jöttél hozzánk üdvöt tépni? Szeretni csábít mézes ajkad. Szerelmi szóra mégsem hallgatsz. Miért csábítád el hű szerelmem? Miért kell hiába esre kelnem? Elepedek egy csókra várva magános, csendes éjszakába. Mit várok én a régi csókra? Sírászi kertben nincs már rózsa. Ott lenn a tenger méla partján, fanatikus beszéd kél ajkán, míg szavára buzgón vigyáznak az idegennek, a messiásnak. Szól, hangja a varázsos ében, majd csengve száll, majd súgva mélyen. Arcán ragyog a hitnek pírja, minden igéje a szívnek írja, minden igéje hitet épít. S úgy hallgatják lelkes beszédi szép ifjai Palesztinának. Egy közülük, a régi lángnak, sok bűvös évek áldozatja. Szép homlokát végig simítja, leborul a mester lábához, poros saruját könnye mossa. Jövőben hisz, és múltat átkoz. Egy dal sirámát szellő hozza, a partnál sír zokog a nóta. Sírászi kertben nincs már rózsa. Elhal a dal utolsó jajja, közelg a hajnal, száll az éj, nem dalt hoz a szellő fuvalma, melyből epedve sír a kéj. Egy örjöngő, szerelmes asszony sír, átkozódik fúló hangon, hogy szép teste belevonaglik, vad átka lent a partra hallik. Átkozott légy, Galileai! Átkozott, akik benned hisznek! Szíved kihűlt, szeretni lángtalan, s irigyled a mások gyönyörét! Hideg ésszel, számítón, kajánul, tört vedd szívére ifjainknak! S balga hitvány vattanaiddal elcsábított Palesztinának legszebb ifjait! Legyen átkozott örjöngő tanod! Nevedben ölje ember, embertársát! Tagadja meg szívének vágyait, sanyargassa testét, lelkét, szívét, bilincse légyen mindenik tanod. Sötétben járjon ezred évekig, legyen nyomorult, mint amilyenné engemet tevél, s velem annyi rajongó szívet. Legyen átkozott az a nemzedék, melyet a te vallásod felnevelt. Hirdesse balgán szeretet szavát, de szeretni ne tudjon soha! Vér, szenvedést jelölje lépteid annak, aki téged meg nem tagad! S csak akkor legyen boldog az ember,
a vallása ismét szíve lesz, s megátkozza a te emlékedet. Galileai, légy átkozott. A nap feltűnt az égen, beragyogott egy új, csodás világot. Sok század múlt azóta, de most sem tudjuk, hogy fogott-e, vagy nem fogott az átok.